legalább annyit várjál meg, hogy ne eltanulj. Figyeld a kameraman! Most jöhetnek a frappás beszólások. Kettes oszlop! Kettes oszlop! Várjál, hogy is volt az a éneklés? Tényleg, ment a DVD-re? Megnézted? Nem, bazd meg, mindig. Akkor figyelj, akkor mondok egy jobbat, a főszkérre ugyanerre a szoftverbázisra szedjél egy jobb videólejátszót. Ja. Sokat számít. Figyelj, az jó.